Sziasztok, Rónai Orsi vagyok, ez pedig itt a Phoenix Vokál Stúdió. Na, hát eljött a nap, hogy akkor beszélgessünk a londoni koncertről, ahol mind a ketten jelen voltunk. És igen, amit látjátok, most nem egyedül vagyok, hiszen a férjem is ott volt, és neki most volt az első élménye élő Dimást hallgatni, élőben Dimást hallgatni. Úgyhogy én szerettem volna, hogy ő is itt legyen, és ő is mondja el a tapasztalatait, meg az élményeit, hiszen egyébként ő is zenész, nem is akármilyen zenész. Úgyhogy most mind a ketten elmondjuk, hogy hogyan éltük meg ezt a koncertet. Nekem mint második, neki mint első, nektek már gondolom 126. Úgyhogy de nem baj, ne nézzük akkor. Hogy is kezdjük? Na. Most kivételesen egyébként nem azért kellett ennyit várni, mert az élmény miatt, hogy leülepedjen, hanem sajnos ma van az első szabadnapom azóta, úgyhogy elnézést kérek, de hát ez korábban sajnos. Tudjátok, ehhez kell idő, ezt nem lehet csak úgy összecsapni, úgyhogy legalább még el is telt egy kis idő, hogy akkor így vagy meg is érjen az élmény, bár hát elképesztő volt, azt kell mondjam megint. Na ugye most a különbség hát annyi volt talán, hogy ugye most sokkal közelebb ültem, mint legutóbb. Számított, azt kell mondjam, tényleg számított az élmény. Nyilván úgyis fantasztikus volt, hiszen hallottam, de azt, hogy ennyire közelről láttam, az egy extra élményt tudott adni, megmondom őszintén. Amikor elkezdődött a koncert, akkor a We Are-ral kezdtük, nem tudom, hogy neked most így névről mondanak-e valamit a dalok, vagy hát címről, bocsánat. Hát én címekből egyébként is úgy jó vagyok, úgyhogy a VR-ról nekem csak a szemüveg jut eszembe. Köszönjük. Szóval, meg a The Champion. Ja, igen, az is olyan is van. Szóval, ugye elkezdődött ez a dal, és nem tudom mi volt, de még ki se jött a színpadra, és én már akkor éreztem azt, hogy hűha, itt eltörött a mécses, és sírni fogok mindjárt, és szerintem az első 3 dal alatt nem az a fajta hisztérikus sírás, mint amit a múltkor meséltem, nem tudom, meséltetek, vagy emlékeztek rá, ugye a legutóbb ugye azt meséltem, hogy az első 3 dal alatt azt éreztem, hogy tényleg egy ilyen hisztérikus sírásba tudtam volna átmenni, annyira mélyre meg olyat hozott föl. Itt most nem az volt, hanem ez a hihetetlen boldogság, ez a potyogtak a könnyeim, de közben így, tehát hogy egyszerűen ez a megállíthatatlanul csak jött és jött és jött, tehát hogy így már a legelején egy olyan katarktikus élménnyel indult, hogy kíváncsi is voltam, hogy ezután hova fogunk tudni menni, de hát Dimásról van szó, úgyhogy igen, mentünk tovább. Igen, szóval nekem az indítás az abszolút egy ilyen hihetetlenül pozitív, katartikus, boldog, önfelett érzéssel indult. Meg hát folyamatosan ugye néztelek, hogy na, sírsz már. Igen, már. Úgyhogy igen, nekem ez így indult az eleje. Nekem már a 0. perccel indult az eleje, ugyanis nagyon imponált az, hogy elhangzott az angol és a kazak himnusz. Az angol azért, mert ezt egy udvariassági gesztusnak véltem a részéről, ami egy nagyon szép gondolat volt, és egy nagyon szép gesztus. Ugyanakkor az, hogy utána a kazak himnusz következett, aminek ráadásul egy olyan előadás módját hallgathattuk és láthattuk, amiből ráadásul fokozottan lejött legalábbis számomra az, hogy ő erre büszke. És az első gondolat ezzel kapcsolatban, ami megfogalmazódott bennem, az volt, hogy mindenkinek így kéne. Mert ebben semmi túlzott nacionalizmus, semmi másra ráerőszakolás nincs, egészen egyszerűen annyi van benne, hogy ő szereti a hazáját, és ezt nem rejti véka alá. Pont. Ennyi. És mellette egy zseniális előadása, mert hát azt ugye láthattuk a klipben, hogy ott aztán bejött mindenki, aki vagy énekelni tudott, vagy hangszeresen hozzá tudott tenni, de még a Katona bácsi is énekelte haptákba vágva magát, úgyhogy
nekem ez egy kifejezetten imponáló kezdés volt, és tehát én már annyit hallottam itthon róla, hogy azért én fel voltam készülve a legjobbra. Úgyhogy nem úgy okozott meglepetést, hogy hát ezt nem gondoltam volna, mert én mindent gondoltam róla, már a koncertet megelőzően is. Azóta meg is bizonyosodtam róla, tehát most már azóta már nem gondolom, hanem tudom. Úgyhogy innentől kezdve a toppon kezdés, majd folyamatos emelkedés. Igen. Igen. Amit így egy mondatba sűrítani le. Igen, teljesen egyetértek ezzel. Egyébként tényleg csodálatos volt ezt a kazak himnuszt ilyen előadásban hallani, és ugyanez ez az érzés, az élmény, igen, az, hogy ez csodálatos, hogy valaki ennyire büszke és szereti a hazáját, és ezt igen nem rejti el. És ez valóban én is egyetértek, hogy ezt bizony így kéne. Úgyhogy ez tényleg nagyon szép volt. Már ez a kezdés, és már mindjárt sírok. Csak hogy beszéltél róla, esküszöm, már a szín. Nagyon szép. Aztán jöttek az éneklős élmények, ugye. Annyira nem, szóval nekem azt kell mondanom, hogy az éneklés mellett én annyira imádom azt, hogy a teste minden pontjával énekel. És minden mozdulatában ott van a zene, amit éppen énekel, a dallam, legyen az gyors, lassú, mély, magas, egyszerűen az egész testével énekel, és én ezt imádom. És egyszerűen nem csak hallványban, tehát nem csak hallásban, hanem látványban is fantasztikus, amit nyújt. És talán ezért is volt most szerencsés az, hogy közelebbről sikerült ülni. Köszönjük, Eszter! Igen. Igen. Még egyszer. ezt a kedvességedet. Hangilag én nem éreztem különbséget az első koncert, legalábbis a magyarországi koncert és között ugyanazt a színvonalat lehozta, amit akkor, tehát nem éreztem, hogy rosszabb vagy jobb, max csak jobb, tehát rosszabbat egyáltalán, tehát föl sem merült volna. Viszont azt észrevettem, hogy ő is ember. És ezt most úgy értem, hogy igen, voltak olyan pillanatok, amikor jöttek azok a bizonyos nagyon magas hangok, és nem küldte meg úgy, ahogy egyébként mondjuk máskor már láttam itt videón, élőben, stb. Tehát, hogy most ez lehet csak szimplán egy biztonság, vagy egy fáradtság, vagy bármi mögötte, ezt az ember, vagy az énekes akkor is érzi ott, miközben mielőtt énekli, hogy na most meg lesz, vagy nem lesz meg, nyilván meg lett, de azért sokszor vagy nem küldte meg, vagy kevésbé küldte meg, vagy hátrébb húzta a mikrofont, és akkor ebből láttam, hogy oké, szóval te is ember vagy, rendben. Uh-huh. Én ezt is észrevettem, és én ennek kifejezetten örültem, ugyanis én férfiasan bevallom, hogy több olyan volt, amikor azon vettem észre magam, hogy figyelem a száját, hogy végig ugyanúgy mozog-e, mert túlságosan jó volt ahhoz, hogy ez igaz legyen. És természetesen nyilván nem volt a felől kétségem, és a végén tehát mindig meg is bizonyosodtam arról, hogy ezt az egészet ő így, ahogy van, leküldi, de akkor, amikor a koncert vége felé én is ezt vettem észre, hogy egy-egy olyan biztonsági mozdulatot tesz mikrofonnal például, akkor ez olyan, nem is tudom, egy kicsit olyan megnyugtató érzés volt, hogy nem egy UFO-ról van szó, hanem én, mint hangszeres zenész, és mint több évtizede aktívan játszó zenész, soha nem szoktam senkit világ legjobbjának nevezni, semmilyen hangszeren, stílusba, mert egyrészt azt gondolom, hogy ez szubjektív, olyan magasságokban, ahol a világ élvonala van, ez szubjektív, másrészt meg nem ismerek mindenkit a világon, tehát ezt hogy merem kijelenteni, de azt hiszem, hogy talán életemben először megmerem reszkírozni, hogy jelenleg talán a világ legjobb énekeséről van szó, ami figyelembe véve az életkorát brutál.
Hát igen. Igen, itt egyszerűen tényleg egy hihetetlenül jó énekesről, nem csak ugye tehetség, az egy dolog, de az, hogy basszus, bocsánat, hát hogy tényleg tesz azért, tényleg dolgozik érte, és el lehet jutni ilyen magasságokban. Tehát hihetetlenül inspiráló egyébként az ember minden szempontból. Tehát mind zenész, mind ember, mind énekes, tehát fantasztikus egyébként. És ugye az, hogy ugye a dalok között beszélt sokszor arról, hogy éppen miről szól ugye a dal, mi az, ami következik, és tényleg amellett ugye kiáll, és tehát ezért is mondom, hogy mind emberként és minden szempontból inspiráló. Hihetetlenül. Ha már az emberi oldaláról van szó, engem megfogott még egy dolog, amit már így helyek közel tudtam, de most szembesültem vele. Nekem nagyon szimpatikus az, hogy belevonja most már, hogy világhírű lett, sztár lett, belevonja a családját. Hogy az apukáját bemutatja, amikor megy körbe a telefonnal és veszi a közönséget, hogy a tesóját felhozza a színpadra és megzenélteti, és egyébként azt kell mondjam, hogy nagyon ügyes volt a kisrác. Pontosan azt hozta, amit egy ő korabeli, nagyon tehetséges és szorgalmas fiataltól el lehet várni, és egy nagyon jó zenei stílust választott, mert a jazz rock az gyakorlatilag egy szofisztikáltabb kategóriába tartozó zene, de még a populáris verziója, tehát az is, aki nem szereti annyira az elborult jazzzenét, az is értékelni fogja. Tiszta, precíz hangok kellenek bele, tehát egy szép játék, és ő ezt maximálisan hozta. Úgyhogy nekem ez nagyon szimpatikus volt, meg cuki volt, hogy felhozta, csak pusolta, hogy mondjon már valamit. Nekem a magánéletben a családi kötelék az nagyon fontos, és mindig megörülök, hogyha valaki látom, hogy szintén fontos számára is ez. És ugye a vokalistája is kiderült, hogy együtt jártak egy egyetemre. Na az meg a másik, igen, hogy a iskolatársakat is bevonja, tehát osztozik a sikeren. Ez egy szép dolog. Igen. És nyilván zseniális volt a három vokalista. Igen. Marha jók szóltak, egybe voltak, tökéletesen hozták azt, amit a vokalistáknak hozni kell. Tehát nyilván kiválasztotta, gondolom, a régi iskolatársak közül a legjobbakat, de a régi iskolatársak közül választotta ki. Igen. És ez egy nagyon nagy jó felség, mert azért ilyen magasságokba világviszonylatban sem jut el akárki, nemhogy egy országon belül. Igen. És akkor, hogyha már szóba jöttek a vokalisták is, meg a tesója, mint hangszeres, én ugye elsősorban hangszeres zenészként nyilván megfigyeltem a zenekart is, úgyhogy ezért két szót ejtsünk róluk is, mert azért egy jelentős százalékban ők is kellettek ahhoz, hogy egy ilyen élményben részesüljünk. Én úgy érzem, hogy először csak a ritmus szekció, tehát akik ugye végig kísérték a koncertet, nagyon precíz, egymásra figyelő, összedolgozó és alázatos társaság volt, ami azt sugallta, hogy a tudás és a minőség az abszolút előtérbe van helyezve, de tisztában vannak vele, hogy ők kísérő személyzet, és gyakorlatilag kiszolgálnak valakit, akinek nyilván szüksége van rájuk, de mégis ő az, akiről szól ez a koncert. És akkor ehhez jöttek hozzá az autentikus hangszerek, ami hát nekem az mindig libabőr. Akármilyen országnak a népzenéjét ötvözi valaki a modern zenével, az nekem már egy kuriózum. És hát ugye kazak népzenét meg nem hall azért minden nap az ember, tehát én arra nagyon vártam és nagyon számítottam rá, hogy ezt beletolja valamilyen szinten a műsorba, és beletolta. Elnézést kérek, hogy nem tudom a rendes nevét a hangszereknek, de az a fafúvós, ami az a furuljaszerű volt, az sírás, fogcsikorgatás. Az valami elképesztő jó volt, különösen azért, mert megfigyeltem, hogy mennyi lehetőség van, tehát ugye elképesztő hangterjedelmet és dinamikát hozott a bácsika a hangszerén, és
úgy, hogy talán összesen 6 lyuk volt rajta, vagy valami nagyon kevés. Kevés. Igen. Tehát a lyukak számát tekintve egy oktávot nem lehetett volna kijátszani rajta, ő pedig ugye több oktávot, ebből mi következik, hogy minden egyebet a szájával kellett, tehát a fújás technikával kellett megoldani, gondolom én, mint pengető hangszeres, és ez volt számomra benne a zseniális, hogy egy olyan hömpölygő atmoszférát tolt bele a zenébe, egy minimális kézmozdulattal, ami annyira meghatározó volt, hogy hát nekem az nagyon tetszett. A másik ugye a vonós hangszer, ami a homokozó vödörből készült hegedű imitációját keltette. Na hát annak meg a hangja, annak meg a hangszíne annyira ilyen belső Ázsia, és ilyen lovas nomád, hogy gyakorlatilag azt meghúzza valaki, és már is az ember lovon érzi magát, és vágtatott a mezőn is. Igen. Fantasztikus, igen. Gyakorlatilag most tényleg végig mondhatnánk számról számra, hogy milyen volt, mi volt az élmény, és mindegyiket végig mondhatnánk, hogy miben mit csinál, de egyszerűen maga az egész annyira ez a 3 óra, sőt már a végén már annyira húzták, hogy már még több is volt, mint 3 óra, mert nem akart lemenni a színpadról. Nagyon durva volt, és igen. Ezt végigénekelni ilyen energiával, dinamikával és hangterjedelemmel, ez viszont konkrétan emberfeletti. Hát én ezért figyeltem, hogy ezt most tényleg mindet ő csinálja, mert én ilyet még soha senkitől nem tapasztaltam. Ezt viszont bátran kijelentem. Pedig láttam, sőt már dolgoztam is együtt világhírű énekessel, a Bocellivel, és vele egy színpadon lenni az egy hátborzongató érzés volt, és úgy bánt a hangjával, hogy az valami elképesztő, de ilyet, ha mindent összeadunk, ami ezen a koncerten történt, ilyet én még soha senkitől nem láttam. Hát igen. És rájöttem most arra egyébként, hogy én imádom a mélyeit. Nem azt mondom, hogy talán jobban, mint a magasait, de azok a klasszikus mélyek, amikor oda lemegy, nem tudom ott mi történik, milyen frekvencia, de ott valami olyan úgy kinyílik, és tényleg teljesen olyan pont, ezt mondtam neked most, ugye, amiért elkezdtük a videót, hogy ahogy hallgatjuk őt, és így regiszterenként vált, egyszerűen, mintha folyamatosan más hang, más ember, hallatszik, ahogy konkrétan az üregek is változnak, szóval egyszerűen döbbenet, hogy tényleg hogy csinálja, és hát nyilván ennyi oktávnál aztán... Hát ott valószínűleg muszáj is. Ott muszáj is, igen, szóval, de én egyszerűen imádom ezeket a szép klasszikus mélyeit. Igen, tehát technikailag nem nagyon tudok már ehhez mit hozzászólni, vagy hogy mondjam, mert már mindent elmondtam technikailag, amit lehetett, de minden alkalommal letöbbenek, főleg nyilván mondom ezt élőbe hallani, hogy tényleg leugrik onnan ide, és tisztán, és a helyén van. Vannak emberfeletti képességei, az tény. Én egy dolgot nagyon szerettem volna még megosztani, egy élményt, ami kicsit olyan fura volt, úgy fogalmazzak. Ez nem Dimás volt igazából, hanem ugye van néhány olyan dal a Dimásnak, ami nagyon-nagyon intenzív érzelmileg, és olyan hatással van az emberre, hogy amikor a dalnak vége van, így megmozdulni nem bírsz, nem hogy megszólalni, vagy bármilyen, úgy maradsz. És főleg ugye ezt egy ekkora koncerten, amikor befejezi a dalt, az utolsó másodperc, még a lélegzetét is hallod, és úgymond a teremben érzed a jelenlétét ennek az energiának, ami a dalból jött, meg ő általa, ugye. És ilyenkor van egy 3-4 másodperc, amikor csönd. Nem csak azért, mert nem tudunk megmozdulni, hanem mert van egy hatása, nem is azt mondom, hogy tisztelet, ez nem a tiszteletem annak, hanem egyszerűen
De kicsit egyébként De talán kicsit az talán is. olyan, mint amikor a foci meccs elején elhangzik a himnusz, és az utolsó sorában már belefütyülnek. Igen. Mert már nem bírják ki. Én elhiszem egyébként, hogy nem bírják ki, mert már úgy izgulnak, hogy ki fog nyerni, de én is azt gondolom, hogy a tisztelet... Tisztelet az, hogy igen, hogy megvárjuk, amíg ez befejeződik, és amíg utána még az a pár másodperc, amíg lecseng az egész. Mielőtt belehúrogunk, beletapsolunk, mert ez viszont minden egyes alkalommal sajnos megtörtént, hogy amikor ez a dal az a bizonyos dal befejeződött, azonnal belehúrogtak, beletapsoltak, amit én megértek, imádjuk, szeretjük, de olyan, mintha a dal vége előtt így valaki mint egy orgazmusnak a végét levágtad volna, bocsánat, de tényleg. Lehet egyébként, hogy ő se bánná. Hát, hogyha ott lenne pár másodperc, hogy ő is el tudja úgy... engedni azt, amit jött belőle, és hogy szálljon igen. el, és utána. De legalábbis biztos, hogy nem sértődne meg, ha ott lenne az a... Nem hiszem. Mert nyilván tudnál, nem arról van szó, hogy nem tetszett nekünk, tehát, hanem egyszerűen az, hogy engednénk, vagy megengednénk, hogy úgy tényleg mondom, kicsengjen az utolsó pár másodperc, mielőtt beletapsolunk, vagy belehúrogunk. Ennyi igazából, ez egyetlen egy, ami úgy feltűnt így ilyen extra információ, vagy élményként. Nagyon cokik egyébként, hogy minden egyes dal végén állva tapsoltak. Ez elképesztő. Ilyet például még senkinél nem láttam. Minden egyes dal végén fölálltak és állva kész. Én is feltartottam a kivágott szívet, viszont ezt szeretném leszögezni. Én nem szoktam világítani telefonnal. De most igen. Világítson más. De most föltartottam a szívet. Igen. Végig. Igen. Ja, hát egyébként pont azt hiszem az Under One Sky talán az volt, de lehet, hogy most nagyon rosszat mondjak, de pont annak az a dal, ami iszonyatosan erőteljes, az amikor a csúszdán lecsúszik a végén, gyerek, tudod, az nagyon durva, és főleg ott, az a dal, aminek a végén egyszerűen ez a ilyen vagy, igen. És még ott sem volt meg az, hogy picit várjunk, amíg megérkezik, amíg ez így elszáll. Még magunkhoz térünk egyáltalán, hogy miről szólt ez a dal. Szóval ott is, igen, egy picit legyen meg ez a pár másodperc kis... És tulajdonképpen ez önmagunkért is jó, mert ez felé mondjuk egy ilyen gesztus, vagy nem tudom, de önmagunk felé a kiélvezése a legutolsó pillanatig igen. Annak, ami ott történik. És szerintem ez fokozná az élmény élvezeti értékét. Igen, vagy értékét. Igen. Csak ezért is érdemes esetleg kipróbálni. Én is voltam már ilyen szituba. Mondjuk én ritkán járok, vagy ritkában járok ilyen jellegű koncertre, ahol ez a tombolás van. Én inkább olyanokra, ami magától is ilyen. És az előadók miatt, a hely mérete miatt, meg a közönség összetétele miatt. Úgyhogy én számtalanszor megtapasztalom ezt, amíg kivárják. Különösen mondjuk egy templomi orgona koncert, ahol amikor már elengedi az orgonista az akkordot, az akusztika miatt még másodpercekig szól. Ez az a pillanat, ami itt mondjuk így hallhatóan lehet, hogy nem volt jelen, de érezhetően biztosan. Igen. Érdemes megvárni, amíg elszáll igen. A visszhang és eltűnik. Befejeződik. Na, úgyhogy ez volt a mi élményünk. Így Londonról, meg nagyon-nagyon jó volt, hogy ezt igen, végre ketten is meg tudtuk élni, úgyhogy én neki nagyon is örültem, és nagyon örülök, hogy sokatokkal találkoztunk a hotelbe, úgyhogy nagyon aranyosak vagytok. És Dimással is találkoztunk. És Dimással is, igen, még a hotelben, amikor visszamentünk. Nem akarunk elszomorítani senkit, aki nem, de... Jó helyen voltunk, jó időben. Igen, ennyi, igen. Nem ugrottunk rá, de láttuk. Nem, de majdnem. Ott. Egy nagyobb ugrással elértük volna. Ez biztos. Mondjuk a testőrbács valószínűleg még a levegőbe lepofozott volna minket, de egy próbát lehet meg. Lehet, hogy megért volna. Azt is az Eszternek köszönhetjük, hogy tudhatjuk, hogy mikor, hol kell átcsorogni. Igen, úgyhogy köszönjük szépen. Ezért kell benfentesen menni, látom.
Na jól van, hát nagyon szépen köszönjük, hogy megnéztétek a videót, reméljük, hogy akkor élveztétek ti is a beszámolót, annyira, mint amennyire mi is. Meg a koncertet. Meg a koncertet Bár efelől is. nincs kétség. Igen, azóta ők meg mentek még Berlinbe, és Jaj, utána, hát úgyhogy nekik már... kimenők vagytok. Igen, úgyhogy... Hát valakinek csak ide a londoni után. Na, szóval... Na jól van, köszönjük szépen még egyszer, és akkor találkozunk a következő videóban. Sziasztok! Sziasztok!